Edgar Allan Poe, A hosszúkás láda. Felolvassa Tigris Liliom. Pár évvel ezelőtt a dél-karolinai Charleston kikötőjéből át akartam kelni New York városába a kitűnő Independence postahajón, melynek parancsnoka Hardy kapitány. Úgy volt, hogy ha az idő engedi, a hónap 15-én indulunk. Június volt éppen, és én az előző nap megjelentem a fedélzeten, hogy elrendezzek egyet-mást a hálófülkémben. Megállapítottam, hogy sok utasunk lesz, akik közt a szokottnál nagyobb számban vannak hölgyek. A listán több ismerősöm is szerepelt. Egyebek közt örömmel láttam ott Mr. Cornelius Wyatt nevét, egy fiatal művészét, aki iránt meleg barátság érzelmeit tápláltam. Egy időben voltunk az egyetem hallgatói, ahol sok időt töltöttünk együtt valamikor. Az ő temperamentuma olyan volt, mint a zseniális embereké általában. Valóságos keveréke a világgyűlöletnek, az érzékenységnek és a rajongásnak. De e jellemvonások a legmelegebb és legőszintébb szívben egyesültek, mely valaha emberi kebelben lüktetett. Megfigyeltem, hogy névjegye 3 fülkére is ki volt függesztve, és mikor utána néztem az utasok jegyzékében, megtudtam, hogy 2 húga és felesége számára is váltott jegyet. A kabinok elég tágasak voltak, mindenikben 2 ágy, egyik a másik fölött. Igaz, ezek az ágyak oly keskenyek, hogy legföljebb egy személy alhatott meg bennük. Mindazonáltal nem tudtam megérteni, miért kellett 3 fülke ennek a 4 embernek. Ebben az időszakban épp erőt vett rajtam azon szeszélyes lelkiállapotok egyike, melyek az embert abnormisan hajlamossá teszik, hogy kicsiségek után kutatgasson, s szégyennel megvallom, hogy egész csomó illetlen és képtelen föltevést kockáztattam magamban, e fölösleges kabint illetőleg. Bizonyos, hogy semmi közöm sem volt hozzá, de elmém annál nagyobb makacsággal kísérletezett, hogy a talányt megoldja. Végül oly konklúzióra jutottam, hogy magam is csodálkoztam, miért nem gondoltam erre előbb. Valami inasuk van, természetesen, gondoltam. Milyen bolond vagyok, hogy ez a nyilvánvaló megoldás eddig nem ötlött eszembe. És megint a listához folyamodtam, de ebből határozottan konstatáltam, hogy a társaságot semmiféle inas nem kíséri. Ám bár az eredeti szándékuk tényleg az volt, hogy hoznak magukkal, mert ez a szó, személyzet, oda volt írva, és aztán kitörölve. Ó, bizonyára extra podgyász, mondtam most magamban, valami, amit nem akar betenni a ruhatárba, amit mindig a szeme előtt akar látni. Megvan, valami kép vagy ilyesmi. És erről tárgyalt azzal a Nicolinoval, a talján zsidóval. Ez az ötlet kielégített, és egyelőre fölhagytam a kíváncsisággal. Wyatt 2 húgát jól ismertem, nagyon szeretetre méltó és eszes lányok voltak. De feleségét csak nemrég vette el, s őt soha se láttam. Igaz, hogy sokszor beszélt róla jelenlétemben az ő rendes elragadtatott modorában. Fölényes szépségnek írta le, aki amellett szellemes és művelt. Így hát valósággal égtem a vágytól, hogy megismerkedhessen vele. Aznap, mikor fölmentem a hajóra, 14-én, várták éppen az ő látogatásukat is, mint a kapitánytól értesültem, és ezért ott maradtam a födélzeten, több mint 1 órával tovább, hogy az új asszonynak bemutatkozzam. De végül is kimentő üzenet jött. Mrs. Wyatt kissé rosszul érzi magát, és nem akar a hajóra jönni előbb, mint holnap, az indulás órájában. A holnap elérkezett, s szállodámból a kikötőbe iparkodtam, mikor Hardy kapitány elémbe jött, és tudomásomra hozta, hogy amint a körülmények alakultak, ostoba, de alkalmas frázis ez, azt kezdi hinni, hogy az Independence nemigen kelhet útra 1-2 napon belül, s majd, ha minden kész lesz, ő értesít. Ezt különösnek gondoltam, mert erős déli szél fújt, de minthogy a körülmények csak nem akartak napvilágra jönni, ám bár sok kitartással firtattam őket, nem volt más tennem, mint hazatérni, és kedvemre emészteni türelmetlenségemet.
majd egy hét telt el, míg a kapitánytól a várt üzenetet megkaptam. De végül mégis megérkezett, s én azonnal a hajóra siettem. A fedélzet már tele volt utassal, s mindenfelé az a különös zsibongás, ami az indulást rendesen megelőzi. Wyatt társasága körülbelül 10 perccel én utánam érkezett meg. Ott volt a 2 leány, az új menyecske és maga a művész. Az utóbbi egyikében azoknak a szeszélyes, embergyűlölő hangulatoknak, melyek rohamszerűen szoktak erőt venni rajta. Én sokkal jobban hozzá voltam már szokva ehhez, hogy sem különös figyelemre méltattam volna. Még a feleségének sem mutatott be, úgyhogy a társadalmi kötelesség teljesítése húgára, Marianre háramlott, aki mint aféle kedves és intelligens leány pár sietős szóval hamarosan összeismertetett bennünket. Mrs. Wyatt sűrűn le volt fátyolozva, és mikor fátyolát felemelte, hogy köszöntésemet viszonozza, bevallom, mélységes meglepetést éreztem. Bár meglepetésem tán még nagyobb lett volna, ha hosszú tapasztalat meg nem tanít arra, hogy ne fogadjam túlságosan kritikátlan bizalommal művészbarátom leírásait, mikor belemerült a női szeretetre méltóság magasztalásába. Ha az asszonyi szépség volt a téma, jól tudtam, mi könnyűséggel képes a tiszta eszmény régióiba emelkedni. Az igazság az, hogy én Mrs. Wyattben nem bírtam mást látni, mint egy határozottan, nagyon közönséges külsejű nőt. Ha nem is kimondottan csúnya, véleményem szerint nem volt messze, hogy az legyen. De előkelő ízléssel öltözködött, s abban sem kételkedtem, hogy barátom szívét a szellem és érzés tartósabb szépségeivel nyerte meg. Különben alig szólt néhány szót, s férjével együtt azonnal bevonult fülkéjébe. Minapi nyomozó kedvem most visszatért. Inas nem volt, ezt kétségtelenül megállapított ténynek kellett tekintenem. Kerestem hát az extra podgyászt. Némi idő elteltével szekér érkezett a kikötőhöz, azon egy hosszúkás fenyőfaláda. S úgy látszik, ez volt minden, amit vártak. Alig, hogy megérkezett, meg is indultunk, s nem sokára, szerencsésen túljutva a kikötő határvonalán, a nyílt tengeren vitorláztunk. A láda, mint mondtam, hosszúkás alakú volt. Hossza körülbelül 6 láb lehetett, és harmadfél lába szélessége. Jól megnéztem, és szeretek pontos lenni. Már most ez a hosszúkás forma egészen különösnek tetszett, és amint megláttam, gratuláltam magamnak első föltevésem szabatosságához. Akkor, ha emlékeznek, arra az eredményre jutottam, hogy művészbarátom extra podgyásza képekből fog állni, vagy legalább egy képből, mert tudtam, hogy megelőzőleg több héten át tanácskozott Nicolinóval. És most itt volt egy láda, amely alakja után ítélve a világon semmi más nem tartalmazhatott, mint Leonardo utolsó vacsorájának egy másolatát. S azt is tudtam, hogy épp ennek az utolsó vacsorának egy másolata, melyet az ifjabb Rubini készített Firenzében, bizonyos idő óta Nicolino birtokában van. Ekként ezt a pontot teljesen tisztázottnak tekintettem. Valósággal vigyorogtam magamban, amikor éles elmélyű megállapításomra gondoltam. Tudtommal ez volt az első eset, hogy Wyatt egy ilyen művészi titkot nekem azonnal el nem árult. De nyilván túl akart járni az eszemen, és az orrom előtt csempészni be egy értékes festményt New Yorkba, azt remélve, hogy még sejtelmem sincs a dologról. Elhatároztam, hogy alaposan megtréfálom most, és majd később még. Egy dolog mindazonáltal meglehetősen megzavart. A láda nem került az extra kabinba, Wyatt a magáéba tetette le, és ott is maradt, majdnem az egész padlót elfoglalva, bizonyára nagy kényelmetlenségére a művésznek és feleségének. Kivált, mert a kátrány vagy festék, amivel terpeszkedő nagybetűket mázoltak rá, erős, kellemetlen, s az én érzésem szerint különlegesen undorító szagot árasztott. Födelén a következő szöveg volt olvasható. Mrs. Adelaide Curtis, Albany, New York. Cornelius Wyatt podgyászában. Fölfelé fordítandó. Óvatosan kezelendő. Már most én jól tudtam, hogy Mrs. Adelaide Curtis, Albany, a művész anyósának címe volt.
de akkor az egész címzést nem tekinthettem másnak, mint misztifikációnak, mely elsősorban ellenem irányul. Én természetesen már eldöntöttem magamban, hogy a láda és tartalma sohasem jut északabbra, mint az én embergyűlölő barátom műterméig, mely New Yorkban volt, a Chambers Streeten. Az első 3 vagy 4 nap szép idő volt, bár a szél tökéletesen ellenünk, hirtelen északnak fordulva, közvetlen azután, hogy elvesztettük szemünk elől a partot. Az utasok ennél fogva jókedvűek voltak, és társas hajlamokat árultak el. De kivételt kell tennem Wyatt barátommal és hugaival, akik mereven, sőt nem tehetek róla, de úgy találtam, hogy udvariatlanul viselkedtek a társaság többi tagjával szemben. Wyatt viselkedését nem vettem annyira a szívemre. Wyatt rosszkedvű volt, még inkább, mint rendesen, lehet mondani, hogy mogorva volt, de nála el voltam készülve minden excentrikus hangulatra. Hanem a húgai számára nem tudtam mentséget találni. Ezek az út legnagyobb részén át kabinjukba zárkoztak, és noha folyton rágtam a fülüket, visszautasítottak minden érintkezést bárkivel az útitársak közül. Mrs. Wyatt maga szeretetreméltóbbnak mutatkozott. Azaz legalábbis beszédes volt, és ez nem csekély előny tengeren. A legtöbb hölgyel túlságosan is összemelegedett, és legnagyobb bámulatomra félre nem érthető hajlamot árult el a férfiakkal kacérkodni. Mindannyiunkat a legnagyobb mértékben mulattatott. Azt mondom, mulattatott, s alig tudom, hogyan fejezzem ki magam. Az igazat megvalva nem sokára rájöttem, hogy inkább rajta mulatunk, mint vele. Az urak nem igen beszéltek róla, de a hölgyek hamarosan kimondták, hogy jó lelkű teremtés, se nem szép, se nem csúnya, teljesen műveletlen és határozottan közönséges. Mindenki nagyon csodálkozott, hogy eshetett bele Wyatt ilyen házasságba. A közhit szerint a vagyon volt a kulcs, de én jól tudtam, hogy nem az, mert Wyatt nekem elárulta, hogy egyetlen dollárt se kapott vele, és nem is várhat az ő révén semmit. Azt mondta, hogy kizárólag szerelemből házasodik, és a mennyasszonya több, mint méltó a szerelmére. Mikor barátomnak ilyetén kifejezéseire gondoltam, bevallom, leírhatatlanul meg voltam akadva. Lehetséges, hogy elment az esze. Mi mást gondolhattam? Ő, aki oly kifinomult volt, valóságos intellektuel, oly finnyás mindenben, oly érzékenyen meg tudta látni a hibát, s oly csalhatatlanul értékelni a szépséget. Egy bizonyos, az asszony a bolondulásig szerelmesnek látszott bele, s különösen kimutatta ezt az ő távollétében, mikor azzal tette magát nevetségessé, hogy derűre, borúra idézte az ő imádott férje Mr. Wyatt mondásait. Ez a szó, férjem, hogy a saját finom kifejezéseinek egyikével éljek, valósággal mindig a nyelvehegyén volt. Viszont a hajón mindenki megfigyelhette, hogy a férje kifejezetten kerüli őt, és többnyire egyedül bezárkózott kabinjába, úgyhogy valósággal azt lehet mondani, ott élt éjjel-nappal, teljesen szabadjára hagyva feleségét. Mulasson, ahogy jónak látja, a nyilvános társalgóterem vidám közönségével. Mindabból, amit láttam és hallottam, azt következtettem, hogy a festő valamely megmagyarázhatatlan szeszély vagy sors folytán, vagy talán a rajongó és képzelődő szenvedély hirtelen rohamában egy mélyen alatta álló személyhez kapcsolta életét, s a természetes következmény, a gyors és tökéletes kiábrándulás be is következett. Szívem mélyéből sajnáltam őt, de azért nem tudtam egészen megbocsátani titkolózását az utolsó vacsorára vonatkozólag. El is határoztam, hogy ezért bosszút állok. Egy nap feljött a fedélzetre, s én szokásom szerint belekarolva föl és lesétáltam vele a deszkákon. Komorsága ugyan, amit az adott körülmények közt nagyon természetesnek gondoltam, nem enyhült akkor sem. Keveset és mogorván szólt hozzám, látható megerőltetéssel. Egy-két élcet kockáztattam, és ő mosolyogni próbált, hogy rossz volt nézni. Szegény fiú! Ha a feleségére gondoltam, csodálkoztam, hogy egyáltalán képes csak színlelni is a vidámságot. Végre nyílt támadásra szántam magam.
Elhatároztam, hogy egy csomó burkolt célzást vagy vágást sorakoztatok föl a hosszúkás ládára vonatkozólag, csak éppen, míg lassanként észreveszi, hogy nem vagyok egészen zsákmánya vagy áldozata az ő csinos kis misztifikációjának. Első megjegyzésem, mint egy rejtett ütleg sortüzét akarta megnyitni. Mondtam valamit annak a ládának a sajátságos formájáról. És szavaim közben értően mosolyogtam, rákacsintottam, és mutató ujjammal gyöngéden oldalba döftem. Ahogy Wyatt ezt az ártatlan tréfát fogadta, az egy csapásra meggyőzött, hogy egészen őrült. Először rám bámult, mintha lehetetlennek találná megérteni célzásom elmészségét, de amint értelme lassan-lassan agyához látszott érni, szeme épp oly mértékben dagadt ki gödréből. Aztán elvörösödött, majd rettenetesen elsápadt, aztán mintha őrülten mulatna azon, amire gondolok, hangos és mértéktelen kacagásban tört ki, amely nagy bámulatomra 10 percig is, vagy még tovább tartott. Sőt, fokozatosan erősbödött. Végre egész hosszában és teljes súllyal végigvágódott a födélzeten. Mikor odaugrottam, hogy fölemeljem, minden látszat szerint halott volt. Segítséget hívtam, és nagy nehezen eszméletre hoztuk. Amint magához tért, egy ideig összefüggéstelenül beszélt mindenfélét. Végre eret vágtunk rajta, és ágyba dugtuk. Reggelre teljesen egészséges volt, már ami a testi egészségét illeti. A szelleméről természetesen nem szólok. Az út további részében kerültem a vele való társalgást a kapitány tanácsára, aki úgy látszik teljesen egyetértett velem őrültségére vonatkozólag, de óva intett, nehogy erről a hajón bárkinek is említést tegyek. Közvetlenül Wyatt különös rohama után különböző körülmények merültek föl, melyek hozzájárultak, hogy kíváncsiságom, ami már egészen erőt vett rajtam, még növekedjen. Többek közt ideges voltam, nagyon sok erős, úgynevezett zöld teát ittam, és rosszul aludtam éjszakánként, egy szóval 2 éjjel át jóformán nem is huntam le szememet. Már most kabinom a társalgóban nyílt, mint az összes magányos férfié a hajón. Wyatt 3 fülkéje a hátsó teremben volt, melyet a társalgótól csak egy kis tolóajtó választott el, amit még éjjel sem csuktak be soha. Minthogy állandó szél alatt jártunk, és a szél ereje nem csekély volt, a hajó meglehetősen megdőlt a szél felől. S valahányszor jobbról fújt a szél, a csapóajtó a 2 helyiség közt kivágódott, és úgy maradt, mert senki sem fáradt azzal, hogy fölkeljen és becsukja. De az én ágyam úgy állt, hogy ha a kabinajtó és a szóban forgó tolóajtó egyszerre volt tárva nyitva, és az én ajtóm mindig nyitva állt a hőség miatt, egész jól beláthattam a hátsó terembe, sőt, annak éppen abba a részébe, ahová Mr. Wyatt fülkéi nyíltak. Nos, 2 nem egymás után következő éjszakán, mi alatt ébren feküdtem ágyamon, világosan láttam Mrs. Wyatt alakját, amint mind a 2-szer körülbelül 11 óra felé óvatosan kiloppózott Mr. Wyatt kabinjából, és átsurrant az extra kabinba, s ott is maradt egészen hajnalig, amikor férje hívására visszament. Nyilvánvaló volt, hogy tulajdonképpen nem élnek együtt. Külön fülkét béreltek, bizonyára előlegezve a végleges vállás szándékát, s mindent összevéve ebben megtalálni is véltem az extra kabin rejtélyét. De még egy körülmény volt, ami szerfölött érdekelt. A szóban forgó 2 álmatlan éjjel, közvetlen Mrs. Wyattnek a külön kabinban való eltűnése után bizonyos sajátságos, óvatos, halk neszek vonták magukra figyelmemet, melyek a férj hálófülkéjéből származtak. Miután egy darabig megfeszült tűnődésben füleltem, végre tökéletesen sikerült megállapítanom e zajok értelmét. A művész bekémlelt a hosszúkás ládába, véső és kalapács segítségével, s ez okozta a zajt. A kalapács nyilván be volt pólyázva vagy elhalkítva valami puha gyapjú vagy gyapotanyaggal, amely verőjét beborította. Így módon azt képzeltem, hogy pontosan meg tudom állapítani a pillanatot, amikor sikerült a láda födelét fölemelnie. Sőt,
meg tudom határozni azt is, mikor a födél minden oldalon levált, s mikor letette a fülke alsó hálóhelyének ágyára. Az utóbbi időpontot például bizonyos halkzörejekről állapítottam meg, amelyeket a födélnek az ágy deszkaszéléhez való ütődése okozott, amint iparkodott nagyon óvatosan ráhelyezni, mert a padlón már nem volt a számára hely. Aztán halálos csend lett, és nem hallottam semmit. Egyik alkalommal sem, egész hajnalig. Ha csak nem említhetek itt talán valami halk zokogó vagy mormogó hangot, de ez annyira folytott volt, hogy alig lehetett hallani, ha ugyan az egész utóbbi neszt nem inkább csak az én képzelődésem hozta létre. Mondom, zokogáshoz vagy sóhajtáshoz hasonlított, de persze az is lehet, hogy nem volt egyik se. Azt hiszem, inkább csak a fülem csengett. Mr. Wyatt nyilván szokása szerint csak túlzott érzelmi kitöréseinek egyikét engedte szabadjára, a művészi lelkesedés rohamai vehettek erőt rajta. Azért nyitotta ki a hosszúkás ládát, hogy a benne elrejtett festői kincsen legeltesse szemét. De mi volt mindebben, ami zokogásra bírhatta volna? Azért ismétlem, hogy az egész alig lehetett más, mint fantáziám szeszélye, amelyet a jó Hardy kapitány zöld teája fölcsigázott. Közvetlen hajnal előtt mind a két szóban forgó éjszakán tisztán hallottam, amint Mr. Wyatt visszaillesztette a hosszúkás láda födelét, és a szögeket újra beverte régi helyükre a bepójázott kalapáccsal. Ezt elvégezvén kijött a kabinból, felöltözve, és Mrs. Wyatt fülkéjéhez lépett, hogy őt is kihívja. 7 napja voltunk a tengeren, és éppen elhagytuk a Hatteras-fokot, mikor félelmesen erős szél támadt délnyugatról. Ám bár bizonyos mértékig el voltunk készülve rá, mert az időjárás már jó darabja fenyegető jeleket mutatott. Fölkészültek a viharra fönn és lenn, és mivel a szél folyton erősbödött, már csak favitorla és előderékvitorla alatt futottunk, s az is félig bevonva. Így fölkészülve meglehetős biztonságban haladtunk 48 órán át. A hajó több tekintetben kitűnő tengerjárónak bizonyulván, mely nem eresztett magába vizet számba vehető mennyiségben. De 48 óra múlva a szél orkánnál nőtt, és hátulsó vitorlánk pántlikákra hasadt, annyira belefordítva bennünket a vízbe, hogy egymás után több óriási hullámtömeg nyomult a hajónkba. E szerencsétlenség révén 3 embert veszítettünk el, amint a szakácsfülke és majdnem az egész hajókonyha a tengerbe billent. Alig tértünk magunkhoz, mikor az elülső tetővitorla szakadt rongyá. Ekkor fölhúztunk egy szükségvitorlát a támaszkötélre, s ebben néhány óráig elég jól boldogultunk, úgyhogy a hajó még derekasabban szállt szembe a hullámokkal, mint előbb. De a szél tovább tartott, és semmi jelét sem láttuk, hogy alább hagyna. A túlerőltetett kötélzet meglazult, és a vihar harmadik napján, körülbelül 5 órakor előárbócunk, amint egyszer teljes súlyával szélnek feszült, hirtelen lezuhant a födélzetre. 1 óra hosszat vagy tovább is hasztalan igyekeztünk megszabadulni tőle, oly rettenetesen hánykódott a hajó. És mielőtt még sikerült volna, hátra jött az ács, és jelentette, hogy 4 lábnyi víz gyűlt fel a hajófenékben. Hogy dilemmánk még súlyosabb legyen, megállapítottuk, hogy a szivattyúk bedugultak, és majdnem használhatatlanok. Most csupa zavar és kétségbeesés volt minden, de azért tettünk egy kísérletet, hogy a hajót megkönnyítsük, tengerbe dobva rakományából annyit, amennyihez hozzá lehetett férni, és levágni a 2 megmaradt árbócot. Ezt nagy nehezen véghez is vittük, de a szivattyúkkal még mindig nem tudtunk semmit sem csinálni, és közben a lég fenyegetően növekedett. Naplemente felé a szél ereje észrevehetően csökkent, s minthogy evvel a tenger is nyugodtabb lett, még volt némi halvány reményünk, hogy a csónakokon megmenekülhetünk. Este 8 órakor a felhők a szél irányában meghasadtak, és nagy előnyünkre telehold volt, oly szerencse, mely csodálatosan hozzájárult ahhoz, hogy csüggedkedélyünket fölbátorítsa.
Hihetetlen erőfeszítéssel végre sikerült az öreg bárkát vízre bocsátani, különösebb szerencsétlenség nélkül. S ebbe bezsúfoltuk az egész legénységet és az utasok nagy részét. Ez az expedíció azonnal útnak indult, és sok szenvedés után végre épségben érkezett meg 3 nappal a hajótörés után az Okrakók nevű öbölbe. 14 utas a kapitány vezetésével a hajón maradt, elhatározva, hogy sorsukat a hajófaron felkötött kisebb ladikra bízzák. Ezt nehézség nélkül leeresztettük, noha valóságos csoda volt, hogy sikerült meggátolnunk, meg nem erüljön, mikor vizet ér. Amikor végre a hullámokon lebegett, a következők ültek benne. A kapitány és neje, Mr. Wyatt és utitársai, egy mexikói tiszt feleségével és 4 gyermekével, s végül én magam egy néger inassal. Természetesen a csónakban nem fért kívülünk egyéb, mint néhány okvetlen szükséges szerszámféle, valamelyest élelem és a rajtunk lévő ruha. Senki se gondolt rá, hogy még csak kísérletet is tegyen egyebet megmenteni. Képzelhető hát, mennyire megütköztünk mindannyian, mikor alig pár csomónyira távolodva a hajótól Mr. Wyatt fölállt a fadeszkákon, és hidegen azt kívánta Hardy kapitánytól, hogy a csónak forduljon vissza, és vegye föl az ő hosszúkás ládáját. Üljön le, Mr. Wyatt, felelt a kapitány kissé udvariatlanul. Fölborít mindnyájunkat, ha nem ül le. Már majdnem víz éri a ladik szélét. A ládát, kiáltott Mr. Wyatt még mindig állva. A ládát kérem, kapitány úr, nem tagadhatja meg. Nem fogja megtagadni. A súlya egész csekély, igazán semmi. Annyi, mint semmi. A szülő anyjára kérem, az ég szerelmére, az üdvösség reményére könyörgök, hogy forduljunk vissza a ládáért. A kapitányt egy pillanatra szinte meghatotta a művész esdeklése, de aztán visszanyerte szigorú nyugalmát, és csak ennyit mondott. Mr. Wyatt, ön őrült, nem hallgathatok önre, üljön le, mondom, mert fölborítja a csónakot. Megálljon, fogják meg, tartsák vissza, ki akar ugrani? Na itt van, tudtam, kiugrott. Amint a kapitány ezt mondta, Mr. Wyatt csak ugyan kivetette magát a ladikból, és mivel még mindig azon a részen voltunk, ahol a hajóroncs fölfogta a szelet, sikerült majdnem emberfölötti erőfeszítéssel megragadnia egy kötelet, ami az elülső láncrúdról csüngött le. A következő pillanatban fenn volt a fedélzeten, és őrjöngve rohant a kabinba. Miközben a hajó fara felé sodrottunk, egészen kikerülvén szélvédett oldala mögül, ki voltunk szolgáltatva a rettenetes hullámzásnak, mely még egyre tartott. Elszánt erőfeszítést tettünk visszaevezni, de kicsi bárkánk valóságos pehely volt az orkán lélegzetében. Azonnal láttuk, hogy a szerencsétlen festő sorsa meg van pecsételve. Míg a hajóroncstól való távolságunk sebesen növekedett, láttuk, hogy az őrült, mert csak annak tekinthettük, fölbukkan a fedélzetre vezető hágcsónál, amelyen csodásnak tetsző erővel vonszolta föl egymaga a hosszúkás ládát. A legnagyobb fokú bámulatban szemléltük, hogyan csavar nagy sietséggel és többszörösen először a láda, aztán önmaga teste körül egy 3 ujjnyi vastag kötelet. Egy perc múlva már test és láda is a habokban voltak, eltűnve hirtelen, együtt és örökre. Egy darabig szomorúan tartottuk magunkat evezőinkkel egy helyben, szemünket a tragédia színhelyére függesztve. Majd meghúztuk és tovább mentünk. 1 óra hosszat senki sem törte meg a csendet. Én voltam az első, aki egy megjegyzést kockáztattam. Megfigyelte, kapitány úr, milyen hirtelen merült el? Nem találja a dolgot különösnek? Én bevallom, némi gyönge reményt tápláltam, hogy a végén megszabadul, mikor láttam, hogy a ládához kötözi magát, és úgy ugrik a tengerbe. Természetesen lemerült, felelt a kapitány, és pedig mint a kő. Majd fölmerül megint, de csak ha a só elolvad. A só? Kiáltottam. Csit, szólt a kapitány, az elhunyt özvegyére és húgaira mutatva. Majd alkalmas időben beszélünk erről a dologról.
Sok szenvedésen mentünk át, és csak hajszálon függött a menekvésünk. De mint a nagyobbik bárkában ülő társainkat, minket is megsegített a sors. Végre inkább holtan, mint elevenen kikötöttünk, 4 napi keserves kínlódás után, a Roanoke-szigettel szemközti parton. Itt egy hétig maradtunk, még a hajótöröttek szokott hiénái sem fosztottak ki, s végre sikerült följutnunk egy New Yorkba induló hajóra. Körülbelül 1 hónappal az Independence katasztrófája után véletlenül találkoztam Hardy kapitánnyal a Broadwayn. Beszélgetésünk természetesen a szerencsétlenség körül forgott, és kivált a szegény Wyatt szomorú sorsa körül, így tudtam meg a következő részleteket. A művész magának, feleségének, 2 húgának és egy szolgálónak váltott jegyet. Felesége, mint ahogy előttem mindig lefestette, csak ugyan nagyon szeretetre méltó és nagyon művelt nő volt. Június 14-én reggel, azon a napon, amikor először látogattam meg a hajót, az asszony hirtelen megbetegedett és meghalt. Az ifjú férj őrjöngött a fájdalomtól, de a körülmények lehetetlenné tették, hogy New York-i utazását elhalassza. Imádott nejének holttestét haza kellett vinnie az asszony anyjához. Másrészről viszont mindenki ismeri az elterjedt előítéletet, mely megakadályozta, hogy ezt nyíltan tehesse. Az utasok 9/10 inkább azonnal elhagyta volna a hajót, semhogy egy holttesttel utazzon. E dilemmában Hardy kapitány úgy intézkedett, hogy a holttest előbb részbentbe balzsamozva és nagy mennyiségű só között egy megfelelő nagyságú ládába csomagolva a hajón, mint podgyász tegye meg az utat. A hölgy halálát mindenki előtt eltitkolták, és minthogy az utasok jól tudták, hogy Mr. Wyatt a számára is jegyet váltott, szükségessé vált, hogy valaki az út tartamára ezt a szerepet magára vegye. Az elhunyt hölgy szobalánya könnyen kapható volt erre. Egyszerűen megtartották az extra kabint, amelyet eredetileg úgyis ennek a lánynak béreltek, mikor még az asszonya is élt. Az álfeleség éjjelente természetesen ebben a kabinban aludt. Nappal, amennyire tudta, eljátszotta úrnője szerepét, akit személy szerint, mint erről gondosan meggyőződtek, a hajó utasai közül senki sem ismert. Az én tévedésem elég természetes volt, tekintetbe véve kissé felületes, bár nagyon is kíváncsi, s nagyon is impulzív vérmérsékletemet. De újabban ritkán alszom egész nyugodtan. Egy arc kísért örökké, bármerre fordulok, s egy hisztérikus kacaj cseng mindig a fülemben. Fordította Babits Mihály.